kifosztotta. Az embereket Mátranovákra vitték, egy olyan településre, amelyről addig még nem is hallottak. Itatták és buszra rakták őket, azt mondták nekik, hogy Budapest határába költöznek. Másnap aztán ráébredtek a valóságra. Egy Nógrád megyei kis település, ahol már a vonat se jár. Egy magyar falu, ahol még lakótelep is épült egykor. Ez Mátranovák, ahová a becsapott budapestiek kerültek, ahogy ők maguk fogalmaztak a saját hülyeségükből. Nézzük meg egy tipikus bányatelepi kolónia tatár. Hogy néznek ezek ki? Ezek lassan 100 éves házak. Tessék benézni. Így néz ki. Mozvi Károly tőzsgyökeres nováki vállalkozott arra, hogy megmutatja nekünk a helyet, ahol új szomszédai, a rászedett emberek otthonai sorakoznak. Gyerünk, nézzük meg a WC-ket, hogy itt például sehol nincs WC. Hát embereknek vannak szükségletei. A tarni húgyozni kell. Hely van. Európa. 21. század. Ilyen házakban éltek néhány éve az elszegényedett emberek nagyértékű belvárosi ingatlanokban. Ezekért cserébe Pest határában szép, tiszta vidéki otthont ígértek nekik, és azt, hogy kifizetik az adósságaikat. Ezt kapták helyette. A 2 millió lelkes fővárosból a 2000-es Novákra kerültek. Roskadozó házfalak közé néhány 10 000 forintot érő barakokba. Jött kajakra, hogy onnan költözzek ki, mert azt valakinek akarja, mire nem jött? Ugyanolyan. Mire jöttől? Kajakra, igen, fizikailag, hogy költözek ki, mert azt ő már eladta valami másnak. Hogy kiment kajakra, hogy kik verték át a budapestieket, arról egyetlen érintett se beszél. Sőt, azt kérték, hogy az arcukat sem mutassuk. Hónapokkal ezelőtt ugyanis ebben a fotelben egyikük bordáját törte el valaki. Arról a napról nyilatkozott, amelyet sohasem fog elfelejteni. Hát az egy fantasztikus este volt, mert a sofőr az nem tudom, hogy hány kilométeren ment a bevezető úttól tovább, de utaztunk pluszba 3 órát. És szakadó esőbe este 9-kor értünk ide, sötétbe, akkor pakoltunk le. Nem tudták, hogy hol vannak? Hát időközben megtudtuk, hogy Mátranovákon. Mentem lefele, mondom, hol vagyok itt, hát körülnéztem, mondom, kurva anyámban vagyok én, Újpesten, vagy Kőbányán vagy érted? És akkor hát mondom, jó van, lementem oda a központra, és akkor megkérdeztem ott az embereket, hogy mondom, most amely jár a villamos, meg a metrót, hogy érem-e? Mi ez? Nyomornegyed. De Rio de Janeiro, hát kutya pasza ehhez. Így van? Hát most olyan nem akarok mondani, hogy menjünk be egy lakásba. Varga Gyuláné az egyetlen a becsapottak közül, aki nem félt a házát és az arcát is megmutatni nekünk. Sőt, még boldognak is mondja magát, pedig a legjobb barátai voltak azok, akik rászették. A hölgy kertészeti egyetemet végzett, de most 3 gyermekével él itt, alig 30 négyzetméteren. A saját kert, borsónk is van, paprika, paradicsom, zsír, olaj, minden van tulajdonképpen. Ott meg a fűszerek vannak alul, itt is. Úgyhogy hát beosztással élünk. Nem dőzsölünk, de minden napra van ennivaló. Mennyi pénzt olt be naponta? Hát 1000 forint jut naponta. Most rendben van az életünk. Rendben. Önök hát, boldog emberek. Igen, nekem semmi bajom nincsen, nem is kell félnem senkitől. Mátranovák másik oldala. Az egyetlen üzem Magyarországon, ahol olyan eszközt gyártanak, amely összetartja a vasúti kerekeket. Sőt, kevesen gondolnák, hogy itt készült el a Lágymányosi híd valamennyi darabja, kivéve a lámpákat. A gyár dolgozói szerint Novákra rossz fényt vetnek az új lakók. A lényegében a szokásos napi nyugodtságot úgymond felváltotta a nyüzsgés, tehát azoknak az embereknek, akiknek napközben a munkahelyen lenne a dolguk, többnyire az utcán vannak. Kulturális szempont egy darab nincs. Tehát sem moziba, se színházba, sehova nem lehet menni. Itt egyetlen megoldás van,
Az ember bemegy a kocsmába, és jó leissza magát. Más megoldás nincs. Te mi így van, Karl? Az a mégis nem pázol. Így. Nem lehet vitatkozni, passzolnak most bele. Passzolnak itt bele. Passzolnak itt bele. Hát azért más hangnembe kell addig beszélgetni, Gyula. Nem más hangba, apukám. Annak a földrajzilag egyszerűen behatárolható helynek a környékén, ahol az átvert budapestiek többsége él, rövid idő alatt 3 kocsma is nyílt. A félvilágot bejárt, becsapott, ide jár olvasni Agatha Christie regényeit. Itt van ugyanis Áram. Hogy valahogy kedvelem ezt az irodalmat, ha nekem egy krimi, mert az elég körülményesen dolgozza fel az egészet, és akkor többet kell gondolkodni rajta. Szeret gondolkodni? Igen. Min gondolkodik? Az élet. Na és mire jutott? Semmire. Van egy pár olyan sír, aminek nincs gazdája. Úgy értve, hogy kihaltak, elköltöztek, nincs örökös. Vannak olyan sírok, amik meg kell csinálni. Novák új lakói most, évekkel becsapásuk után a falu temetőjét gondozzák. Az önkormányzat közmunkásaiként nem a saját, hanem mások szüleinek és gyermekeinek a sírját gyomlálják. Mik a tervei? Terveim? Hát nézze, a gyerekeim felnőttek. Önmagammal szemben meg... Mit tudom én tatarozni? Az már kezd úgy szétmenni, de azért megpróbáljuk úgy tiszteletet megadni nekik. Hát igen. Ennek a lányok, fiúk dolgoznak, amit mondok, megcsinálják. Nem azt mondom, hogy tökéletesen, mert látod, ilyen kislányok, nem festő-mázolók, de kerítést megcsinálták? Meg. Jó. A faluban látszólag nyugalom van, valójában azonban mindenki fél. A polgármester is lakásmaffiáról beszél, de egyáltalán nem akar kamera elé állni. A múltat próbálják temetni. A becsapott emberek közül senki sem tett feljelentést. Egy évvel ezelőtt az ombudsman kezdeményezett vizsgálatot, de a rendőrség megtagadta a nyomozást. Az érintettek közül ugyanis mindenki azt mondta, hogy őket senki sem verte át. Ez a története annak, hogy Mátra Novákot ma már a legjobb közbiztonságú települések közé sorolják a megyei bűnügyi